Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy gyönyörű hely, Drogótia. Ezen a helyen kettő fő dealer volt. Az egyik, mely nappal árulta a gyönyörű extazit, amelytől mindenkinek a lelke gyönyörű lett. A másik éjjel árulta a sötét anyagot. Ami azt illeti, ez még harmóniában volt egy darabig. Ám egy nap az éjjel révő dealer többet keresett, mint a nappali, és ezáltal több anyag kelt el. Több ember halt bele. Emiatt a nappalit majdnem lecsukták, és elűzte az éjjelét, aki majdnem túladagolásba belehalt. Ekkor az volt a terv, hogy följut a napra. Ekkor jött be ez az 5 gumicukor. Aki nem tudná, ezek a legdurvább hardcore drogok, mely tényleg elküldte a holdra. Senki nem tudta, mi történt azóta. És ez így van rendjén. És rájöttek az emberek, hogy nincsenek is, hanem mindenki póli. Bassza, már megint inni kellene. Száraz torkom. Hé, Twilight, nem lesz a kocsmába inni? Úgy be fogom rúgni, hogy én csak sírnál, bassza meg. Na jössz? Hát most nem nagyon be vagyok szívva. Mi ez, bassza meg? Akkor mi menjünk a kocsmába, ugye? Nagyon berugunk, ugye? Nagyon. Hát ezekkel a barmokkal biztos nem megyek. Drezvitje! Vodka! Bazd! Aztán Twilight sikeresen megtalálta a vodkáját és ivott belőle. De viszont a fődriller elküldte a legdrogosabb helyre, ahol még a levegő is drogos. Arra a helyre csak annyit kell tudni, hogy a pónik több drogot szívnak, mint levegőt. Hallott Twilight, itt nagyon sok a drog és az alkohol. Kérlek, ne ígyál és nem drogozzál már, értem, kérlek Twilight. Azt mondja, hogy itt sokkal buzi, lehetséges, hogy valamelyikkel találkozni is fogok. Hallott Twilight, én várom, nagyon várom, te várom, tudom, hogy várod, de én is várom, azt mondja, nagyon várom. Igen? Hát akkor menj el, bazd meg, tudom mennyire nem buzik azok a fostkeci buzik, hát a kurva anyám, nem drogozok, én iszok, bazd meg, érted, én iszok. Szóval hagyjál ezzel a szarral, köszönöm szépen, a kurva anyádat, te faszkalap. A jó kurva anyátokat. Na mi a faszom van itt te? Köszönöm szépen, ti faszok. Látod ott azt a pónit? Remélem, hogy buzi. Kérdezz már meg tőle, hogy buzi. Hello! Te... Mi a faszom a szívhatot tesz, hogy ennyire felpörög? Remélem tetszett. Nem akartam senkit sem megsérteni ezzel a videóval, szóval kérlek, nem vegyétek komolyan. És hogyha ezen a videón lesz egy like, akkor tulajdonképpen folytatni fogom ezt. És remélem jó lesz. Az is. Szóval köszönöm szépen a figyelmet, és a segítséget a haveromtól. Sziasztok!